A kakasdi székelykör énekkara köszöntötte a Csobán találkozóra összegyűlteket, mely a Sebestyén Ádám Székelytársulat fennállásának 50. évfordulójának záró eseménye volt. A névadó Sebestyén Ádám a csobánolást szerette igazán, ezért választották ezt az eseményt az év lezáró programjának. Az egész esztendőt arra szántuk, hogy különböző megjelenési formáiban felidézzük kultúránk értékeit, mondta Sebestyén Orsolya, a kakasdi székelykör vezetője. Volt népdal, volt mese, volt néptáncverseny, volt megemlékezés, volt mise, voltunk a temetőbe, Ádám bácsiról, mint kántor is megemlékeztünk, volt szüret, volt nyári tábor Kakasdon, Csóri Sándor tábor a Balatonon, volt néptánc találkozó. Az év hozzásegítette a település székelységét identitásának megerősödéséhez, mondta Sebestyén Orsolya. A Csobán találkozóra a hadcsoport hozta el az ősi misztérium játékot tovább éltető bemutatót. Csibik Krisztina, a Magyarságháza igazgatója azt mondja, ez a népszokás a székelység kultúrájának egyik legmeghatározóbb eleme. Nem csak a Baranya, Bács-Kiskun és Tolna megyékben élő bukovinai székelyek, hanem az Érden, Déván, Cserna-Keresztúron, sőt az Aldunán, Hertelendifalván, Székelykevén is él ez a népszokás, tehát ott is tovább éltették. Tehát ez azt bizonyítja, hogy évről évre, karácsonyról karácsonyra megélik a kis Jézus születésének csodáját, és ehhez a betlehemes játék az, ami hozzájárul igazából. Sebestyén Orsolyát az év során végzett munkája elismeréséül a Bukovinai Székelyek Országos Szövetsége Sebestyén Ádám díjban részesítette.